inkább vállalom a kockázatot, hogy idejekorán megelőzöm korom technológiáját, mint sem megkésve, biztosan kudarcot valljak. Don Deglo. Béláim, én most tartozom nektek egy vallomással, ugyanis az előző epizódban azért öltöztem be varázslónak, mert fantasy játékokat mutattam be. Most viszont ez egyfajta isten vagy népvezér szimulátor lenne, és sokat gondolkodtam a dolgon, aztán rátöbbentem, hogy ehhez gyakorta be sem kell öltöznem. A gyermekkoromban valahogy nem az egyszerű platformerek, hanem inkább az összetettebb stratégiai játékok voltak a mérvadóak. Ez már a leépülése. Világosan emlékszem rá, hogy egy napon egy ismerősöm megjelent nálam egy teleírt Vares CD-vel, rajta egy halom játékkal, melyek közül párat fel is telepített nekem, és az egyik a Warcraft 2 volt. És amúgy rémesen béna voltam benne az gyakrabban írtam be, mint a diszkót, hogy egy jót bulizhassak elhalálozás közben. De mégis ez a játék vezetett el a Starcraft világához, ami az ifjúságom kvázi elrabolta, de mintha ne lettem volna kényszerítve. A csalásokról mondjuk azóta leszoktam, de ezekben a játékokban nem is nagyon lehet. A stratégiai játékok elődjei már az informatika térnyerése előtt jóval jelen voltak, hiszen a sakk és a go mind-mind egyszerűbb körökre osztott stratégiai játéknak tekinthetőek, a résztvevő társasjáték pedig a taktikai stratégiák ősatja, a Magnavox Odyssey-re is került egy hasonló program, aminek a java a táblán játszott és csak kisebb része a képernyőn. Igazi áttörést a Metal Electronics berkein belül követte el Don Deglo, aki komoly szerepet játszott az Intellivision szoftver fejlesztéseiben, már évekkel nagy műve előtt is megvillogtatta tudását, amikor a PDP mainframe számítógépre 1971-ben elkészítette Baseball, 1972-ben Star Trek, 1975-ben pedig Dungeon című játékát, meg igen komoly szerepet vállaltak a sportjáték, a taktikus űrlövölde és a Dungeon Crawler RPG-k elterjedésében. Viszont ma már nyilván ezek a játékok lényegesen kevésbé kipróbálhatóak, mint például az Intellivisionre készültekhez egész könnyen hozzáférhető. A konzolra átolt a baseballos játékát, illetve próbálkozott egy oktató jellegű mókával a keyboard komponenthez, de egyértelműen Utopia című játékával tűnt ki a mezőnyből, mely szokatlan és komplex játék volt az inkább sportjátékokra és arcade játékok egyszerű másolataira alapozó konzolon. És véleményem szerint ez volt az a terep, ahol az Intellivision lényegesen rávert az Atari 2600-asra, ugyanis annak hardware és irányítója igencsak alkalmatlan volt arra, hogy stratégiai játékokat írjanak rá. Tegyük alapul az utópiát, mert sokat gondolkodtam rajta, hogy átülthető volna-e, de mivel rengeteg sprite igényelnek az objektumok és a játék alapvetően nem vertikális kiterjedésű, többletesen sok tükör lenne. A legtöbb Atari 2600 játék úgy néz ki, hogy felül vagy alul van egy sáv, akár külön képernyő részlet, akár az ég egy része, amint oldschool módban a pontszám szerepel, ekkor a playfield segítségével ábrázolja a képernyőt a programozó, vagy a játékos sprite-ok behelyettesítésével. Durva, de ez az egyik legnehezebb dolog szöveget megjeleníteni ezen a konzolon. Ha megnézitek, maga a játék is kíméletlenül ügyel arra, hogy a játékos mellett maximum egy sprite kerüljön egy sorba, vagy ha azonos elemből van több, akkor a sprite klónokat alkalmazza, amelyek egy objektumként kezelhetőek. Az irányítóról meg tudjátok, hogy mennyire egyszerű az Atari 2600-on, mondjuk a core játékainak javához pontosan ez illik. Vagyis az épületek kiválasztásához szükség lenne az alig használt numerikus irányítóra, vagy egy menüre valahol a képernyő alján, aztán az is egy jó kérdés, hogy elférne egyáltalán a 128 byte-ban a gép döntési mechanizmusa. Vagyis ez a játék kifejezetten az Intellivisionre volt való, és külön megtisztelő, hogy egy dedikált dobozos példányhoz volt szerencsém, mert nagyon tisztelem Deglo munkásságát. Aki aztán később az Electronic Artshoz igazolt, majd a Stormfront Studioshoz, de közben novellákat is írt. A játék címe az Utopia. Görögül sose volt helyet jelent, ahol minden idealisztikus és szép, látta a 80-as években még pozitívan volt a világkép, majd egy hasonló jellegű játék Dystopia címmel jelenne meg, ahol egy steampunk világban rablóhordák menedzselésével vagyunk elfoglalva. Mivel ez a játék kétszereplős és nem valami izgalmas, csak így magamat szórakoztatni, ha már a gép el van a kalózokkal és a felhőkkel, úgyhogy beült mellém Batarian, úgyis ebben a játékban aztán nem kell kapni. Áttanulmányoztam a kézikönyvet és megnéztem 3 órányi videóanyagot, úgyhogy biztos, hogy menni fog. Jaj, te nem szűzen indulsz neki? Azért van az agyad, hogy használd.
A játék egyetlen képernyőn játszódik, két szigettel a tenger közepén, rengeteg vihar és ciklon közepette. Van 100 zsetonunk, ezzel kell nekilódulnunk, körönként 10 zsetont kapunk függetlenül a tevékenységünktől. Fegyverhordozómmal úgy döntöttünk, hogy míg én inkább csak az iparral fogok foglalkozni, ő addig megpróbál teremteni egy sokkal humánusabb, szolidárisabb világot. Ennek megfelelően én inkább gyárakat építek, Batarian viszont ügyel rá, hogy iskolák és kórházak is legyenek, vagyis az ő rendszere drágább kellene, hogy legyen, míg én kisebb populációval termelnék sokat. Amire rá kellett jönnünk, hogy kevés fontosabb dolog van, mint a körök idejének megadása, ugyanis ha túl kevés, nem lesz időd a hajóidra, de ha túl sok, malmozhat az ujjaiddal és a viharok, addig talán le is tarolnak. De menjünk végig, hogy mi is van ebben a csodálatos világban, úgyhogy kérdezném is tudálékos alter egómat. Nos hát van egy védőbástyánk, ami mint valami szakrális ősi szentély távol tartja a lázlókat és a kalózokat, a gyárak növelik a termelékenységet, de a környezetszennyezés lévén növeli a halandóságot, a búzamező táplálja a lakosságot, az iskola szintén a termelékenységet serkenti, míg a kórház csökkenti a halandóságot, a lakóházak pedig lehetővé teszik a populáció további gyarapodását. Az utolsó három kissé érdekesebb, a rablóbanda csökkenti a bevételeket és elpusztít egy-egy épületet, a halászhajó és az őrhajó pedig a tengereken végzi a halászatot. Érdekes viszont, hogy 15 percig nem jöttem rá, hogy ezeket nekünk kell irányítani. Te nem olvastad a kézikönyvet? Nem, de mivel semmi más nem irányíthatsz a játékban közvetlenül, a fedez sem számított rá. Na meg az őrhajók nem sokat érnek, jobb egy őrtornyot tenni a part közelben és annak környékén parkolni. Igen, de a viharoktól azok sem védenek. Na hát igen, az időjárás nagyobb ellenfél, mint a másik játékos. A sima eső táplálja a búzát, a sötét viharfelők már tönkre is tehetik mind a termés, mind az épületeket és a hajókat, a ciklon pedig szinte mindig csak kárt csinál. Kicsit furcsa, hogy pont a halászatot emeltek ki a programhoz, ugye lényegesen komplexebb, mint a játék többi része. Igen, lehet! Hogy Deglót éppen elgondolkoztatta a tengeri túlhalászat kérdése, hogy a Feywild szigeteken jár, annak bennem is ott volt, hogy egy félbeagyott és újra sem kezdett diktatúrás mászkálós játékba beleerőltettem a kukorica termesztés, amit mind a mai napig nem értek magamon, de amikor az ember egyedül és nem teamben áll neki játékot írni, akkor bizony megesik az ilyesmi. Viszont miféle utópia az, ahol egyfolytában megpróbál kicsinálni az időjárás és a kalózat? Hát a játék az inkább egyfajta verseny, mint küzdelem. Tehát szórakoztathatjuk egymást lázadások szétásával, de inkább leszünk elfoglalva az épületek felhúzásával, mint egymás lezúzásával. Ugyan el kell ismerni, hogy maga a játék igencsak fapados és nem is sok lehetőségünk van a sorsunkat befolyásolni, de a SimCity vagy Civilization játék jó eséllyel nem születhettek volna meg eme darab nélkül. Az épületek sorozatgyártása pedig gyakorlatilag minden RTS alapjává vált. Hát köszönöm szépen, Batarian! Hát nézzenek oda! Hát a javában készül a következő epizódra. Mielőtt még lezárnám ezt a bemutatót, én úgy gondolom, hogy tartozom nektek egy vallomással. Amikor elkezdtem volna ezt a retro gyűjtés bemutatást, akkor a szívem vágya volt egy Intellivision, és valahogy csak nem akart eladósorba kerülni egy se, aztán egyszer csak egy nagyobb gyűjtő kiszállt, és akkor hozzájutottam egy példányhoz, viszont annak az irányítói nem igazán voltak jók, ezért kénytelen voltam eBay-re rendelni egy nem igazán működő gépet, mert az irányítót normális áron sehol sem találtam, csak az Egyesült Államokban. Aztán végül két gépből kellett egy gépet építenem, és ahogy a működőképes gép elkészült, valahogy a varázs is eltűnt. És tudjátok, én rengeteget gondolkodtam ennek az okán, és gondolom nem csak azért van ez, mert miután összeraktam ezt a gépet, gyakorlatilag tömegével jelentettek Baterán, Jófogászra és más fórumokon a működőképes gépek, hanem tudjátok, egy Dunai városban csináltam ezt a videójáték délután foglalkozást a hajléktalanoknak, és ott tömegesen kerültek el az Atari 2600, a MAME, a Nintendo Entertainment System, Super Nintendo Entertainment System, Sega Mega Drive játékok, és egyszer gondoltam rá, hogy az Intellivision-t is be kellene lőni, letöltöttem az emulátort, hozzá a játékokat, aztán rá kellett döbbennem, hogy igazából egy kínszenvedés az irányítót átrakni a billentyűzetre, és valószínűleg a való életben is ez volt az egyik probléma, hogy gyakorlatilag ezzel az irányítóval ezeket a játékokat tolni gyakorlatilag kínszenvedés, egyszerűen nem lett volna erre az irányítóra szükség, ráadásul a játékokban is érzek némi fantáziátlanságot, valahogy a 2600-as játékoknál inkább érzem azt a kellemes, nosztalikus, bugyuta bárgyúságot, amit ilyenkor érezni kell.
Viszont jó eséllyel csak én érzek így, mert nagyon sokan az idén sajnos elhunyt Keith Robinson által életre hívott Intellivision Lives program keretében tartják össze a hajnali csapatot, és jelenlegi lelkes rajongói, akik ugyan érezhetően kevesebben vannak, mint az Atari-s kollégáik, de ettől még nem kevesebbek, sőt, mindenféleképpen tiszteletre méltó, hogy nem hagyják az első konzolháború második helyzetjét a köztudatból kikopni. Ezzel pedig befejeztem az Intellivision bemutatókat, és visszatérek szeretett konzolomhoz. Eredetileg lényegesen több hardware bemutatót szerettem volna, de az idő, illetve bevallom, hogy a kedv is elfogyott, én meg szeretnék haladni a kijelölt úton. Sokan mondtátok, hogy miért nem foglalkozom modernebb játékokkal, hát annyi jó dolog készült mostában, ott van például a Cuphead, amit gyakorlatilag egy indie fejlesztésből lett teljesen megérdemelten sikerjáték. Így úgy döntöttem, hogy hallgatok rátok, úgyhogy most következzék néhány olyan játék a közelmúltból, gyakran 2017-ből, amely teljes mértékben megérdemli az emberek figyelmét, természetesen az Atari 2600-ra. De előtte teljesen témába vágóan beszélgessünk kicsit az Atari 2600-as programozásáról.